CLB Kft. 17. életévébe lépett. Igazi, veszélyes, nagy kamaszkor ez. Rendkívüli módszerekre van szükség, régi új arcokra és új módszerekre a további sikeres neveléséhez. Napjainkban a társaság már közel 210 000 feletti számú élőbiztosítási szerződést kezel, melyek összességében éves szinten 10 milliárd forint feletti biztosítási díjbevételt eredményeznek. Sikertitka, mi sikertitka? Azt mondtad már nekik, ugye? Mondtad, Pádre, hogy mi a mi sikerünk titka? Hát elsőképp az ügyfélszolgálat, azt azért elmondtad nekik, nem? Hogy végülis az ügyfélszolgálaton ott azért belépőt lehet ám szedni a pupkám, amikor bejönnek oda az ügyfelek, azért ők rendesen karba vannak tartva. Az élet minden területén ott van a biztosítás. Csörögnek a telefonok, minden egyes telefonnak megvan a maga gazdája, ott aztán nem vészel semmi. Úgyhogy ezt remélem, mert mondtad nekik, aztán mondtad nem, hogy a háttérmunkásainkat, azt említette a háttérmunkásokat, a háttérmunkásainkon tényleg nagyon sok múlik. Ott aztán a biztosítós csókák, meg ez a kereskedős csókáknak a dolgait ők rendbe rakják, tényleg teljesen, mondtad nekik, nem? A CLB online megoldásokban már a lakosságot érintő valamennyi biztosítási ágazatban képes megoldásokat nyújtani. Nagyon jó az embereknek segítséget nyújtani, fölhívni egy helyettük gondolkodni és fölhívni egy jövőbeli veszélyre a figyelmet. Hadd én mondjam már, hogy miért fontos a pénzügy, hát a pénzügy, ez teljesen rendben, tudjuk, hogy miért fontos, tudják, hogy mit hova teszik. Van nekünk aztán a területi szélzeseink, ők azért kemények, mindenütt ott vannak, mindenhol meg lehet őket találni, mindenkivel foglalkoznak. Főleg akkor, amikor esetleg segítkezünk a kárügyintézésbe, akkor azt a hálát, amit kapunk az ügyfeleinktől, azt nagyon nagy örömmel vesszük, és megosztjuk itt a csapaton belül. Mi nem, Pádre, hát mondjad nekik, hogyha nem, Arra vagyok a legbüszkébb ez alatt a 17 év alatt, hogy a CLB Kft. Folyamatosan tudott növekedni, kiszámíthatóan, és mindig egy-egy lépéssel előre. Egyszer még tőletek is kérünk valamit.